a Dacia Logan Stepway, amelyet 2020-tól vezet be a Dacia a kereskedésekbe, már most előrendelhető. Ezen a héten ezt az autót hoztam ki, mivel kaptunk ugye egy tesztpéldányt mi is. Megnézzük azt, hogy milyen érdekességeket és különbségeket tartalmaz az alapmodellhez képest, valamint egy kicsit utána járunk, hogy honnan is indultak a Dacia Loganek. Mindig is egy elérhető autó volt, éppen ezért egyszerűbb megoldásokat tartalmaz, mint a Renault modellek. Természetesen ezek nem rossz megoldások, csak egyszerűbbek. 1998-ban, amikor a Renault megvásárolta a Daciát, mint márkát és gyárat, azonnal elkezdtek tervezni egy olcsó autót. Mindezt annak köszönhetjük, hogy az akkori elnök Louis Schweitzer ellátogatott Oroszországba a francia elnök megbízásából, hogy végezzen egy kis piackutatást, nézze meg, mi kell az embereknek. Schweitzer azt tapasztalta, hogy a Lada szalonokból a 6000 eurós ladák úgy fogynak, ahogy csak kell, viszont a 10 000 euró feletti Renault modellek csak álltak a kereskedésekben, éppen ezért a tervezés folyamatát 3 fő szóban fogalmazta meg: elérhető ár, megbízhatóság és modernitás. Mind a 3-at igyekeztek betartani, és sikerült is. A terveknek megfelelően 5000 euró alá szerették volna beszorítani az autó árát, viszont ez nem sikerült. 5900 euró volt Romániában például az első generációs Logan, amely 2004 júniusában mutattak be, és 2004 szeptemberétől volt elérhető. A nyugat-európai kereskedésekben az alapár több volt, olyan 6500-6800 euró, természetesen mindez azért, mert ott jobban megengedhették az emberek maguknak, valamint még nem voltak Dacia kereskedések, és így Renault kereskedésekben árulták, bizonyos jogdíjfeltételek mellett gondolom, úgyhogy ez is magyarázta a magasabb árat. Ezért a pénzért nem egy luxusautót kaptunk, viszont óriási előrelépés volt a Dacia felhasználóknak az 1310-es modellhez képest, amely még annó a Renault 12-es alapjain feküdt, úgyhogy mindenképpen egy modernebb és megbízhatóbb autót kaptak. Az első verziókban kaptunk 1.4-es és 1.6-os benzinmotorokat, amik még mai napig tökéletesen végzik a dolgukat, csak sajnos a kaszni az elrohadt körülöttük. 2004-es megjelenésével Logan óriásit dobbantott, egészen 2008-ig gyártotta ugyanazt a modellt, majd kapott egy kis faceliftet, és 2012-től jött be ez a kasznis, vagyis a második generációs változat, és most annak is a legújabb példányát, vagyis a Stepway, ami általában magasítást jelent, annak a verzióját fogjuk megtekinteni. Egy kis érdekes tény, 2005-ben az AutoBest, vagyis egy 15 tagú zsűriből álló bizottság az év autójának választotta, én megértem, egészen 2015-ig a megjelenés óta több mint 3 millió darabot adtak el különböző neveken. Ahhoz, hogy meg tudjam ezeket nektek mondani, le is kell puskáznom, annyiféle van. Mahindra Verito, hallottatok már róla valaha? Így is árulják a Logan. Nissan Aprio, Renault Logan, Renault Tondar 90, Lada Largus, Nissan NP200, valamint Renault Symbol néven is árulták már ezt a második generációt. A 2012-es második generációt Romániában Dacia Logan néven, a Renault márkáihoz kapcsolódó többi néven gyártott Logant pedig Marokkóban, Törökországban, Oroszországban, Kolumbiában, Indiában, Iránban és Brazíliában, valamint a pickup változatot Dél-Afrikában a Nissan neve alatt gyártják. A Logant mindenki ismeri, eléggé közkedvelt Dacia modell, ha nem a legközkedveltebb, de mindenkinek egy baja volt vele, túl alacsony volt, és ezért mindenki a Sandero Stepway-t választotta idáig, viszont most már a Sandero Stepway vásárlók, akik nem voltak megelégedve a csomagtérrel, kaptak egy új változatot, ennek sokkal nagyobb csomagtartója van, és ugyanaz a magassága, tehát az autó tökéletesen megfelel minden célnak, főleg a mi útviszonyainkhoz képest. Az autó egyelőre kettőféle színben elérhető, ebben a kékben, valamint sötét szürkében, de szerintem ez majd a jövő évvel változik, tehát növelődik a paletta. Egyelőre 3 motorral előrendelhető az autó, egy 0.9-es turbós benzinessel, amilyen ez is, TCE 90 néven találjátok meg a Dacia oldalán. Ez egy 140 Nm-es, 90 lóerős motor, 11,1 másodperc alatt gyorsul 100-ra, és 175 km/h a végsebessége. Ezen kívül van 2 darab AdBlue-val ellátott dízel változat is, 75, illetve 95 lóerővel, az egyik 200 és a másik 220 Nm nyomatékkal van.
azok a kedvenc motorjaim, úgyhogy mindenképpen én ezt ajánlom. Egy 50 literes benzintankunk van, 5,4 literes átlagfogyasztással, úgyhogy szinte 1000 km-t tudunk menni, valamint a dízel változatokban egy 14,4 literes AdBlue tartály is van, úgyhogy abba lehet ügyesen töltögetni. 4380 mm hosszú, valamint 2634 mm-es a tengelytávunk, ami már bőven elég ahhoz, hogy kényelmesen mozogjon az úton. Ami a legnagyobb és legszembetűnőbb változás ugye a Stepway verzióban, az az, hogy 168 mm-re nőtt az autó hasmagassága, ami a környékünkön található összes rossz útnak bőven megfelel. Aki ennél rosszabb útakra megy, az vegyen egy Dustert, annak 210 mm, úgyhogy azzal bőven elfér mindenhol. 1761 mm széles és 1561 mm magas családi szedánt, mint ez a Dacia Logan, ennyi pénzért. Beszéljünk az árról is, 10.250 euróért most előrendelhető, nem nagyon találunk a piacon. Egyúttal, ha már itt az elejénél tartunk, beszéljünk a változásokról. A Dacia Logan Stepway verzióhoz ugye természetesen hozzátartoznak ezek a műanyag élvédők mindenhol, valamint megkaptuk még előre ezt a szürke műanyag betétet, ami szerintem nagyon jól néz ki. Jók ezek a félig elvágott mérácsos minták is. Nappali ledes fényeink vannak, ezeket már a legújabb Loganekből megszokhattuk. Megkaptuk az óriási Dacia jelet az elejére, ami tenyérnyi, tényleg jól lehet látni. Ugyanez a szürke műanyagbetét itt a hátsó lökhárítón is megtalálható, valamint kiszúrhattátok, hogy vannak parkoló szenzoraink, ez már az alapverzióban benne van, és ami még pluszba hozzátartozik az alap Logan Stepwayhez, az egy klíma, egy 7 incses navigációs rendszer, ezek a parkszenzorok, bőrre elbevont kormány, valamint 16-os acélfejenik, és ezek a műanyag élvédők teljesen hosszan mennek a küszöbön, a kerékjárati íveknél, valamint az elején és a hátulján is. Opcionálisan rendelhetők 16-os alufelnik is, valamint automata klíma és tolatókamera, egészen ugye a Prestige felszereltségig fel lehet pumpálni. Amúgy, ami egy érdekesség, a régi Logan alapára, amikor megjelent 5900 euróról indult, ugye ezt már említettem, de 11.200 euróig fel lehetett extrázni az autót, ami nem volt egy igazán jó befektetés annak, aki ezt választotta, főleg, hogy pár év múlva már a rozsda kezdte megenni őket. Ezeknél az új változatoknál ilyenektől nem kell féljünk. Ez a 90 lovas, 3 hengeres turbomotor, ami ebben is van, bőven megteszi a dolgát. Külső tényezőkről, nagy változásokról nem igazán tudunk beszélni. Ugye az egyszerű Dacia forma megmaradt, keveset ívelt motorháztetővel, épp csak 2 kis vonal van, ami ugyancsak le van kerekítve, tehát szélzajunk nagyon nincs. Ez a motor 130-nál nem hangos, az autóban található ABS, ESP, ABD és ASR. Ha te is szeretnéd megnézni közelebbről ezt a Dacia Logan Stepway-t, megtalálsz minket az Autogroup Simó Dacia és Renault képviseletben, a Bethlenfalvi út 298 szám alatt Székelyudvarhelyen. Nyitva vagyunk minden hétköznap 8-tól 16 óráig, hétvégén 9-től 13 óráig. Nézz szembe az autóval, tényleg nem egy rossz választás. Csináltunk még tesztet Dacia Logannel. Igaz, hogy az STE 73-as, vagyis a 73 lovas szívómotorral, ugyancsak 3 hengeressel, ha azt a tesztet nem láttátok, akkor kattintsatok ide. Első ránézésre tényleg nem érzünk nagy különbségeket az eddigi Loganekhez képest, viszont ami azonnal szembetűnik, az a kormány. Ezt a kormányt ismerhetjük már a Dacia Dusterből is, egy nagyon jó fogású, bőrözött külsejű kormány, amelyre tempomat kapcsolót lehet tenni, ezen van is, tehát alapból benne van a tempomat, ezen kívül beszédfelismerést és a komputerborban való járkálást is át lehet ide tenni. Egyelőre itt van a kis ablaktörlő kapcsolónkon, ezzel tudjuk nézni az átlagfogyasztást, a pillanatnyi fogyasztást, stb. Az autóhoz normál régi kulcsokat kapunk, ki- és bezárással, ezen kívül megvan itt ugyanúgy az ismert média kapcsolónk. Középre megkaptuk ugyanazt a karbon berakást, amit eddig a Prestige modellekben találhattunk, és ide van behelyezve a 7 incses média nav egység az LG-től, ami már nagyon bevált a Dacia-nál. Igaz, évről évre egyre gyorsabb, tehát csak frissítenek rajta közbe-közbe. Kis kromkeretet kaptak a szellőzőnyílásaink, nagyon egyszerű a kezelésük, tényleg bárhol be tudjuk állítani. Ugyancsak krómozott ajtónyitónk van,
krómozott kapcsolókarunk, valamint bőrszoknyát kapott, nagyon szép varrással, nekem ez nagyon tetszik. Ezeket az üléseket a Sandero Stepwayből ismerhettük eddig. Egész jó a combtartásuk, az oldaltartásban nagyon sokat fejlődtek, fejtámlának a szöge is nagyon jó, maga a beltér fölül is világos, tehát egy nagy autónak érezzük. Ugyanezt a padlólemezt használja a Sandero, valamint a Duster is. Ez egy módosított Renault Clio padlólemez, de nagyon bevált, nagyon jól működik, tényleg jó az úttartása is. Az ülések anyaga az a már jól ismert böll textil keverék, kis kattanós klímánk van, nem automata klíma, viszont extraként, mint ahogy már említettem, rendelhető. Itt van két vakkapcsolónk, ezek is a hátsó elektromos ablakoknak a kapcsolói vannak kihagyva, ezeket is lehet extrába kérni. Itt a kis tempomat és a sebességkorlátozó kapcsolónk. Kormányban megkaptuk ide alul a kis Stepway feliratot kékkel, ezt már megszokhattuk tényleg a Sandero Stepwayből is, amiről ugyancsak csináltunk tesztet, amit ha nem láttatok, ide kattintsatok. Egyedül, ami még egy kicsit kívánnivalót hagy maga után, azok a műszerfal és az ajtó anyag használatai, de reménykedem benne, hogy a következő facelift-tel vagy generációval ez is ki fog cserélődni, ugyancsak mint a Renault Clio 5-ösben, amiről múlt héten csináltunk tesztet, amit ha nem láttatok, itt az autótesztek között megtaláljátok. Van kis tároló rekeszünk itt a műszerfalnak a tetején, az ajtókban, az ajtóba akár a másfeles palack is belefér, valamint ide is kaptunk egy jó nagy pohártartót, amiben ugyancsak befér a másfeles palack. Van egy kis szivargyújtós töltőnk, ezen kívül itt van egy USB és egy jack csatlakozónk a navigáción belül. Tényleg ez egy elég korrekt, tűrhető rendszer, elég gyorsan működik. Rám volt beállítva elől az ülés, tényleg állítható fejtámláink is vannak hátul is. Állítsuk be, nézzük meg. Tehát én 180 cm vagyok, 86-7 kg körül, és kényelmesen elférek. Ez tényleg az egyik olyan autó, amiben hátul hárman is elférnek kényelmesen. Ez a középső ülőrész is puha lett. Mondjuk a háttartás egy kicsit kemény, de inkább a két szélsőt érdemes választani, ha az ember már választhat. Ide vannak kis zsebeink, bőrözött hátsó ülésrészünk, ami nagyon jó akkor, hogyha a gyerekek éppen szétrugják az ülést. Itt is megkaptuk a krómozott ajtónyitót, most kézzel hajtható ablakaink vannak, de extraként rendelhető az elektromos. Az ülésanyaga az ugyanolyan jó, mint elől. Óriási ablakaink vannak, tehát tényleg az autóból jól ki lehet látni, egy világos, kellemes belső térrel találkozunk. A hangrendszer az tűrhető, meg ezekkel az autókkal nem világkörüli útra érdemes indulni, de egy 1000-1500 km-t simán el lehet benne viselni, főleg azért, mert már sokkal jobb a hangszigetelése, mint a régi generációknak. Nézzük meg a csomagteret is. A csomagtartó méret nem változott a régi Loganhez képest. Tényleg ide aztán be lehet pakolni bőven mindent. Ugye itt van a kis emelőszettünk felszerelve. Itt a szervizkönyvünk, amit elől a műszerfalba kellene tároljunk, de most egyelőre itt van. Ide alulra van betéve a gyári pótkerék. És ami egy érdekesség, hány autógyártónál láttátok, soknál nincs lefényezve a csomagtartó alatt. Itt szépen le van fényezve, mondjuk látszik, hogy a festékréteg nem olyan vastag, mint kívül, de legalább lefényezték. Köszönöm a támogatást a Renault Selection márka független használt autóhálózatnak, az Autogroup Simó Dacia és Renault képviseletnek, a Vándorszékely reptéri transfernek, a Corus üzleteknek, az Onyx üzleteknek, valamint a legnagyobb köszönet az nektek szól. Elhagytuk az 1100 feliratkozót, tehát ezt még a legmerészebb álmaimba sem mertem volna remélni, hogy idén elérjük az 1000-et, de nagyon szépen köszönöm. Ha tetszik a videó, és szeretnél még több tesztet látni, és még nem vagy feliratkozva, akkor kattints ide a bal alsó sarokba.